PVTV stábja ezúttal Nagykálóra látogatott. A nyírségben található kisváros a templomot körülölelő ősfás ligettel és a városháza előtt csobogó szökőkúttal igazán barátságos hangulatot áraszt. Természetesen nem csak azért jöttünk, hogy a nyári napsütésben sétálgassunk a főtéren, hanem hogy megismerjünk egy új tavat, és együtt horgászhassunk a PVTV csapatával. A nagykálói horgásztó szépen faragott kapuval várja az ide látogatókat. Rendezett parkjával és gondosan kialakított játszóterével azonban nem csak a horgászokra, de a kikapcsolódni vágyó családokra is gondoltak. Az itt található két tó közül a meghorgászandó Bojlis tavat a kotráskor kialakult szigetek tarkítják. A széleiket lassan benövő nádas pedig jól mutatja, hogy a természet bizony mindenhol utat talál magának. A rekkenő hőségben a halak először a mélyebb részeken indultak meg, és az egyes helyen horgászó Havacs Attiláék nem sokkal naplemente után, közel negyedórás küzdelem után egy gyönyörű amúrt fáraszthattak. A reggel ugyanúgy indult a szomszédoknál, mint ahogy az este befejeződött. A felkelő nap első sugarai a görbülő boton és a pipáló ponty fején játszottak. Mostanra nyilvánvalóvá vált, hogy ebben a melegben a kapitális halak a mélyebb részt részesítik előnyben. És amíg a frissen fogott pontyot fotóztuk, egy 20 kg feletti példány is előkerült az egyik zsákból. Ez volt a srácok túrájának legnagyobb és legpocakosabb tükröse. Este igaz, hogy jött a hal, de a hálózott csalit és a hóember szereléket Péteréknél továbbra is csak az apróbb testű pontyok vették fel. Hiába az erős húzós kapás és a heves kirohanások, ezek egyszer sem egy 10 feletti pontytól, csak egy energikus, suhanc pontyocskától érkeztek. A forgatás befejezése után megérkezett az erős lehűlés, viharos széllel és esővel. Ez a mélyebb területekről kitolta a halat a tó többi részére. Az utolsó napon ennek köszönhetően Péter és Rémusz több nagy testű ponty és amúr társaságában fotózkodhatott. Így méltóképp ért véget első randevújuk a nagykálói horgásztóval, ami valószínűleg nem az utolsó volt.